A Macedon Metalurg Skopjén könnyedén jutott túl a Siófok, a KEK legjobb 16 csapata között viszont egy nagy múltú klub, a Hipo Niederösterreich került Volodin Vlagyimir együttesének útjába. A siófokiak januárban vesztettek a Dunaujváros, az Érd, a Győr és az FTC ellen is a magyar bajnokságban, így kérdéses a formájuk. Az volt a fontos az egészből, hogy hogy tudunk felállni ebbe a 4 vereség után, és megérkezett az MTK, még most az utolsó fordulóban játszottunk a Szegeddel. Biztos vagyok benne, hogy ebből 2 győztes meccs után sikerült valamilyen szinten egy kis önbizalmat szerezni. Most nehéz megmondani, hogy milyen formában a Hipóhoz képes, azért a Hipó itt a Bajnokok Ligája csoport mérkőzésekben sikerült szerezni 3 pontot, de azóta, ahogy kiestek, az osztrák bajnokság eléggé gyenge. És nem tudom, hogy milyen edzőmérkőzéseket tudtak volna játszani, hogy ezt a BL formát tudjanak tovább vinni. A csapat brazil világbajnoka Daniela Piedade 10 szezon töltött a Hipóban. Most a Hipó jön, amely csapatnál 10 évet játszottam, és ismerem a lányokat. Nagyon jó együttesük van az osztrákoknak, hatalmas tradícióval. Ahogy ismerem őket, mindent meg fognak tenni a győzelemért, hogy ebből a párharcból tovább jussanak. A Hipó 2013-ban még Németh András vezetésével megnyerte a KEK-et, de most is magyar az edzője, Kovács Ferenc személyében. Van magyar játékosuk is, aki tavaly itt játszott elérentővén. Van egy elég komoly klasszis játékosuk, Acsimovic személyében, 2 brazil játékosuk. Tehát azért én azt gondolom, hogy kellőképpen fel kell rájuk készülni. Amíg ők esetleg készültek az osztrák bajnokságban, gyengébb ellenfeleken, azért mi komoly mérkőzéseken vagyunk túl, ami én azt gondolom, hogy dobhat is a csapaton, sőt, hát biztos vagyok benne, hogy dobni fog.